Megtannéd, hogy lehangítod ezt a kegyet? Már is. Tényleg. Halljam a hangját a gyerekeknek. Szervusztok! Szia, André! Mennyit nőttetek? Marcell is itt van. Foglalj helyet telefonálni. Köszönöm szépen, nagyon kedves vagy. Na, gyere csak, André, vegyük le a zsákot, fogd csak meg. Megvan. Fogjad. Ajja, ide tegyük, óvatosan. Óvatosan. Na, hát, attól egy kicsit idősebb, de add nézem már mennyit nőttél, gyere csak, André. Tavaly óta ennyit nőtt, képzeljétek el! De gyere csak, Marca, hadd nézzenek meg téged is. Na, mintha, várja, igen, én meg ennyit nőtt, egy picivel nagyobbat nőtt, mint André. Hát vártatok-e már engem? Igen. Biztos? Na hát halljam csak, már ott az utca végén mesélték, hogy valami nagyon szép dallal, meg versikével készültök. Hadd halljam csak, már nagyon kíváncsian várom. Hol a fejes fejes? Na majd anya segít. Hát hullapelyhes fehér hó, jöjj el, kedves télapó! Minden gyermek várva vár, vidám ének hangja száll. Van Zsákomban minden jó, piros alma mogyoró. Jöjj el hozzánk várva vár, kedves öreg télapó. Tapsoljuk meg őket, nagyon ügyesek voltak. Magadon. Ez nagyon... No, van még valami, André? Elfelejtettem mindent. Mindent elfelejtettem. Igen. Hát hadd segítsek, melyik dalt szeretted volna, vagy melyik versikét? Nem tudom, még azt is elfelejtettem. Na, nézd oda! Iskolás gyerekek, most néhány hónapja el is kezdték az iskolát, aztán el is felejti egyből. Na hát, ha én ezen manóknak elmesélem, mert hát azok után emlékszem, hogy nyáron ráültetek a kerékpárra, aztán milyen? Nem is nyár volt még, várjál már, még csak tavasz. Tavasz volt akkor, mikor Hát kerékpárra. emlékszem, mert akkor még nem volt olyan meleg. Bizony. Aztán milyen ügyesen megtanultatok biciklizni? Tudod mi volt nyáron? A görkorcsolyázkodás. Az, hát emlékszem arra is, de azt ugye tudjátok, hogy nagyon óvatosan a biciklivel és meg a görkorcsolyával is. Fel kéne venni a könyökvédőt. Legalább. Bizony. Ide a könyökvédő, hogy megvédje a könyökötöket, meg hát ugye szépen óvatosan bukósisak nélkül, ne nagyon menjetek el. Hát ma, amit mondani akartam, hogy most elkezdődött az iskola, tessék, nem tud semmi az eszébe jutni. Na hát. Annyi minden más tanultatok, mondjátok, hogy... Hát mert tudom, hogy nagyon nehéz az iskola, sokat kell tanulni, meg elég nagyok az elvárások, de nagyon büszke vagyok ám rájuk, mert nagyon szeretnek iskolába járni. Agyon hova ment? Biztos nagyapa elé. Mindjárt jön nagyapa is, hoztam neki is egy kis csodamagyarót, remélem, hogy még itt talál. Ja, amit mondani akarok, tessék sokat gyakorolni. Gyakorlás, gyakorlás, gyakorlás. De hát tudom, hogy ti szorgalmasak vagytok, meg hát jól is tanultok, úgyhogy megdicsérlek benneteket. Manók mondták, hogy ha erre járok, mindenképpen valami ajándékot hozzak nektek. Meg hát, jártak csak közelebb, mert ez egy nagyon fontos dolog, amit mondani akarok. Marcell, André, azt szeretném mondani, hogy mindig figyeljetek egymásra. Mindenhol. Az iskolában is, itthon is, mentek a városba, vagy sétáltok, bicikliztek, akkor is. És nagyon fontos, hogy segítsetek egymásnak. Megígéritek? És persze azt is, hogy nagyon nagy szorgalommal fogtok tanulni. Így lesz, Marcell? Igen. André? Hallottátok? Mindenki. Megígérték? Na, megígérem nektek én is, hogy figyellek benneteket, aztán ha valóban így lesz, és ugyanilyen ügyesek és szorgalmasak lesznek,
Eljövök hozzátok jövőre is. Megnézzük, mit rejt a zsákom, André. Na Marcel, kíváncsi vagy? Ja, botra tavaly is beizgult. Először André. Na várjatok csak. Szerintem a cseng. Nem, bot. Holi? Hagyd a télapó botját. Andrika? Holi? André? Tavaly is Már beizgult. tavaly Mit akartak kérdezni a télapóról? Mit akartak kérdezni a télapóról? Levékét. André, valamit akartál a télapótól kérdezni. Ja, mert van 2 télapó. Hát az egyik az igazság, hogy ő a helyettesem. Tehát mindenki úgy hívja, hogy télapó, ugyanúgy, mint az iskolában is van olyan, hogy igazgató, meg igazgató helyettes. Aztán, hogyha az igazgató nem ér rá, akkor a helyettesnek kell ott jelen lenni. Hát az igazság az, hogy csináltattunk neki ilyen ruhát, meg ugyanolyan, csak hát én idősebb vagyok egy kicsivel. 210 évvel idősebb vagyok, mint ő. De hát, nem baj. Van olyan, tudjátok, hogy nem tudok mindenhova eljutni. Mert hát nagyon sok ajándék van. Meg megmondom őszintén, most meg is fájdult a vállam. Mert hát most már benne vagyok én is az idősebb korba. De azért még a ti ajándékotokat felcipeltem ide a lépcsőn. Akkor lassan nyugdíjba megy a télapó bácsi. Hát nálunk máshogy van a nyugdíjazás. Szervusz, papó! Nézd meg, hogy besúrantál itt zokniba. Hát. Látom, hogy a vérszarvasú ittának a kapuból. De remélem, hogy nem piszkáltad meg őket. Nem, szegő. Nem, Rudolfóra világított, hogy nagyapa áttaláljon, nem? Na hát, nagyon örülök. Ismered akkor a Rudikát? Hogyne, persze. Festettünk is a gyerekekkel a mását. Ki van rakva a Azt korlátok. ott láttam. Igen. Ó, nagyon Azt ők szép. festették. Á, sem hiszem. Télapót is, Jézuskát is, Képzeljétek el, hogy fenyőfát. a manók mindig azt mondják, hogy annyira ügyesek ezek a gyerekek, hogy mindenképpen valami szép ajándékot vigyél nekik, Mikulás. Drága. Jaj, ez a nagy zsák. Na, Ma. nem ide. Igazából úgy, hogy este vigyél ki odarat és reggel találják. Azt a mekkora. Ó, André, szeretnéd ezt a zsákot? Igen. Tessék. Fogjad. Ó, Elbírod? Nehéz. na, várjál már. Jó, nehéz. Ó, Marcelnek is itt volt. Nem olyan jó. Ez az. Gyere csak, Marcel, segíts, vegyük ki. Fogjad. Ki köszöni meg? Köszönöm. Szívesen. Na de nézd már, mint ha valami még itt lenne. A csuda rúgja meg. Nézd már meg, André, látsz valamit? Na, mi? Holi? Nagyon jó. Az egy csodadió. Csodadió. Holi? Holi, Az gyere egy oda. Gyere csak, Marcel, hát ha van neked is. Tavaly is Csak volt bele. valami csodadió, nem gyerekek? Holika? Hoppá! Ott van, benne van. Ez biztos szerencsét hoz nektek. Az Az bizonyán. iskolában milyen nagy szükségünk van erre. Fogjátok tudni, itt jártam, és mindig emlékezni fogtok rá, hogy milyen szorgalmasan kell tanulni. Befesthetjük Megígéritek? majd arannyal. Ebben nem sok dió van. Nem? Van benne más finomság is, csak a dió az egy különleges dióvár. Igen, Marcel, hogy Van benne egy kis mogyoró is, nyakába batyú. egy kis cukorka is. Hát tudom, hogy gyerekek szeretik, segíts csak neki, látod milyen ügyes vagy. Egyből van ki. André, de annyira gyönyörűen neved. Hoho. Hol, meg a Marcel Na volt. nézd csak, Na, mit rejt még ez a különlegesség? Hát, el sem hiszem. Ez csak a legjobb gyerekeknek és a legszófogadóbbaknak jár. de szép. Ezen ki van nyitva? Félig akkor meddig megeszed ki majd. van nyitva. De nézd csak oda, mindjárt fel is bontja, Marcel. Noha, Nem megy a létre. De, most már sikerrel járt ő is. Na, Olli, de óriási ez a dióka. Ott is. Utána a dió. vigyázzatok rá. Utána már még nagyapa ilyen nagyot nem látott. Mutassuk csak meg nagyapának. Hát, de tényleg csodadió. Látod, André? Ez egy külön
vigyázzatok rá, aztán ha úgy lesz, lehet, hogy majd eljövök jövőre is. Ja, Zsepi? Igen, Majd meglátjuk. Tényleg, André, szeretnétek, hogy eljönnék jövőre? Marcel? Biztos? Jövőre már szerintem olyan ügyesen fogjátok tudni olvasni ezeket, hogy az csak na. Hát ez már most is télapó. Na hát, hadd nézzük csak, hadd halljuk csak. Andri, olvasd el, hogy mi van ide írva. André, Bravo, bizony. tapsoljuk meg Andrét! Éhen. Na, Marcel, meg már Hú, folyamatosan. nézd már. No hát, de gyönyörű csináltak ezek a marok. Tényleg nagyon szép. Hát, Kedves André, ez az igazolvány a te tulajdonodat képezi, bizonyítva, hogy az 2010-ben is nagyon jó gyerek voltál. Fogadd szeretettel az ezért járó ajándékodat. Továbbra is figyelem minden mozdulatodat, és remélem jövőre is találkozunk így újra, teljesíthetem a kívánságodat. Ez most volt, ez az év volt az. nem sokára vége az évnek, aztán kezdődik a 2011-es év. És csak Marcel már olvassa. Igen. Ó, milyen ügyesek ezek a gyerekek. Nagyon. Nem is találok rá jelzőket. És hogy van a kis télapó? Hát jó van, köszönöm szépen. Jól van. Hát szépen növöget, ugye szedi szét minden, ami a keze ügyébe esik. De hát ezt azt hiszem neked Ez nem az kell a korszak, mondani. igen, 14-5 hónapos? 12. 2, pont 12. Ja, tényleg, persze. Hát mondta, akkor is valamit kellene feledékenységre hoznom. Lehetséges. Jövőre majd hozok neked Jó, valami. kamintok. De látod, neked már nem kell szedni, mert emlékszel rá. Nem kell már. Nagyon ügyes vagy. Megdicsérlek téged, és gyere csak szaladj ide, hadd adjak neked is. Azt a kis meglepetést. Gyere csak ide, ne félj! De ilyen téged, nagymama télapó. Mit kapok egy magyarót? Tessék. Köszönöm. Szívegyetek, 2 gyerek van. Na nézd meg! Egy már neki nem is elég. Na jó van. Na, eldobom. Ki választ? Na, Kérem, megkeresből. na. Na, melyből? Jó vagy bal? Majd, hogy na, milyen aranyos. Na Marcel, milyen jó szívű. Választol? Akkor majd megesztük. Köszönjük szépen. Nagyon télapó. szívesen. Marcel, hadd kérdezzek már valamit. Jövőre eljöjj. Nem. Jó. akkor nem jövök. És André, hozzád? Nem is tudom. No, Na hát, ez aztán a... nem baj, hát jövőre majd csak bedobom az ajándékot hozzátok. Majd meglátom, hogy hogy viselkednek. Bezzeg, hogy örültek a levelednek, mikor megkapták télapó? Tudom, Postán? manók is mondták. Andréka, segítetek nekem? Kikísérem meg a télapó? Gyere csak, Marcel, fogd meg a kezeskémet. Gyere csak. Jó. Kizsörmöltek ki, ne így Nem, gyerek így. felé. A Holi be akar bújni a Nem, zsákba. Viki sem, nem Húzzad a tudom. kezed. Holi, a botra ne izguljál. Hát, ilyen ez a kis kutya. A csengettyűt meglátja, aztán egyből kihabál. Na hát. Szervusz, papó! Köszönjük az ajándékot, tényleg. Szervusz! Szervusz, André! Szervusztok! Szervusz. Holi. Kikísérlek télapó. További jó utat. Köszönöm! Jó, ó, Szia, sok lesz. Marcel! Na hát, télapó itt van. Holi, a bot. Az nem a te botod, a télapó. Meg sem néztek, hogy mi az ajándék. Minden ilyesmi. Nem volt rá időm. Szervusztok!